vagyunk a magyarországi piacon, képviseljük az Imbriana brandet, amelyik olasz nemesítőház előállítja a saját vonalunkat. Kiemelkedő termelőképességű kukoricahibridek vannak, amelyik nagyon jó szárazságtűréssel és kiemelkedő kapacitású termelőképességei van. Ugyanakkor képviseljük a Prosementi Lucerna vetőmagot, amely jelen pillanatban el van ismerve, mint Európának a legeslegjobb lucerna fajtája. Kiemelkedően nagy a fehérje tartalma, hogy minden gazdának kielégíti az igényeit. Annyit fűzött hozzá, hogy exportálják az egész világba, tehát nem csak Európában ismert. Ugyanakkor képviseljük az Agribios műtrágyagyárnak a termékeiket, amelyik szerves ásványi anyagból vannak előállítva. Van egy külön vonaljuk, ami gabonatermesztéshez van használva, és ugyanakkor zöldség és gyümölcs előállításához. Nagyon fontos, hogy ezeknek a műtrágyáknak a főelemense mellett még nagyon sok mikroelemensek vannak, amelyek nagy segítséget adnak a gazdáknak, hogy megoldják a talaj problémájukat. Gli organominerali una grossa realtà per l'ortofrutta, la cultura degli ortaggi e per rinvigorire, fare rinascere i terreni. Az organominerális trágyák egy olyan lehetőség, amelyet érdemes kihasználni úgy a zöldségtermesztésnél és a gabonáknál is, mert már az első évben, amikor használják, a gazdák kiemelkedően segít a talaj minőségi javításában. Ez egy új technológia, amely vissza akar bennünket vinni a régi szerves trágya használatában. Fa ringiovanire i terreni vecchi e fa aumentare le produzioni nei terreni normali. Megfiatalítja az elhanyagolt talajokat, és ugyanakkor segíti a termelőképesség növekedését. Jelenleg Hajdú-Bihar, Békés, Szolnok megyébe vagyunk jelenek, keresünk olyan partnereket, akik érdekeltek az Magyarország teljes területén velünk együttműködve megoldásokat, pozitív megoldásokat találni a gazdáinknak.